Sziasztok! Már hónapok óta dolgozom ezen a projekten, aminek a segítségével egy helyre gyűjthetem az utazós élményeimet. Nagyon izgatott vagyok, mert amikor először hallottam az utazós naplóról, egyből beleszerettem, és tudtam, hogy ez már megint egy nagyon marcsis dolog lesz, tele kihívásokkal. Szóval arra gondoltam, teljesen az elejétől mutatom be nektek az utazó naplómat. Egy speciális napló kell hozzá, ami több részből áll. A füzetborító része nagyon különleges kialakítású, aminek belsejében 2 gumis pán található. Ezek tartják majd a noteszeket és a matrica gyűjtő műanyagtokot. Az egész napló úgy van kitalálva, hogy kényelmesen magaddal vihesd az utazásaid során, és beleírhassd a friss élményeidet. Ebben a videóban bemutatom, hogyan költöztetem bele az emlékeimet és a matricáimat a naplóban. Már hónapok óta gyűjtögetem az utazással kapcsolatos matricákat, és néhányat saját kezűleg rajzoltam meg. Úgy tervezem, hogy ebben a bálnás naplóban lesz az összes eddigi külföldi utazásom, és egy másikban pedig a belföldi utazásaimról tartok majd élménybeszámolót. Na de akkor kezdjünk is bele. Mivel elég pici noteszről van szó, ezért nagyon gondosan megválogattam, hogy mivel dekoráljam ki. Az élménybeszámolóhoz mindenképp kell néhány saját fotó az utazásról, ami megadja az alaphangulatot és még személyesebbé teszi. Emellett én saját tematikus rajzokat is készítettem hozzá, mint például a bálnát, kagylókat vagy a hajókormánykereket. A színesszállításnál is arra figyeltem, hogy emlékekhez köthető legyen, ezért a barna árnyalatok a tengerparti napozáskor szépen lebarnult bőrünkre emlékeztetnek, a kék színárnyalatok pedig a tengert idézik. A legelső külföldi utamról láthattok most egy naplóbejegyzést. Úgy tervezem, hogy minden utazásról szóló élményáradatot igyekszem majd maximum 4 oldalnyi helyre besűríteni. A betűpecsételővel árulom el az országot. A helyszín és az időpont fontos, hogy hangsúlyos legyen, ezzel a pecsételővel pedig klassz retro hangulatot lehet teremteni.
következő oldalon egyébként megjelenik néhány emléktárgy is Montenegróról. Szerencsére időnként elrakom emlékbe a különböző papírfecniket, belépőjegyeket. Azon a térképes kártyán az összes helyszín szerepel, amit meglátogattunk az utazásunk során, így tökéletesen passzol a naplóba. Nagyon jó érzést tölt el nézegetni a naplóbejegyzést, és remélem 10-20 év múlva klassz lesz majd beleolvasgatni és nosztalgiázni. Remélem tetszett az első rész, a következő részben egy újabb országot mutatok be, lehet, hogy akkor már picit részletesebben is mesélek a helyszínről, ha szeretnétek. Írjátok meg kommentben, miről meséljek a következő részben, például helyi ételekről, vagy látványosságok, a szállásról, vagy a helyi kultúráról, ilyesmi. Kíváncsian várom a válaszaitokat. Köszönöm, hogy itt voltatok, sziasztok!